Márkvár Dávid a szezon első pécsi góljának szerzője. Lesz folytatás az Újpest ellen? Hát nagyon remélem, hogy már ezt most az Újpest ellenbe tudok találni, hanem is egy ilyen távoli góllal, de mindenképpen gólt szeretnék szerezni. Az első mérkőzésen vereséggel kezdett a csapat, utána egy döntetlen következett felcsúton. Újpesten akkor győzelemnek kell jönnie? Igen, hogyha egy sorozatot tekintjük, akkor mindenképpen győznünk kell most hazai pályán. Illetve az első hazai pályán való mérkőzésünk után botlást is ki szeretnénk javítani. Mindenképpen győzni szeretnénk most az Újpest ellen. Az elmúlt két forduló alatt miben és hogyan tudott előrelépni, fejlődni a csapat? Hát amit a Gyuri is mondott, hogy kombinatív játékban szerintem nagyon sokat fejlődtünk. Most a felcs után is rendkívül jó passzoltunk, illetve kerültünk az ellenfél védelme mögé. A helyzeteinket kell még jobban kihasználni szerintem, és akkor minden rendben lesz. Belülről hogy érzitek, mennyire más az a csapat, mint a tavalyi, mert a keret az szinte ugyanaz? Igen, annyi, hogy szerintem jobban törekszünk arra, hogy többet birtokoljuk a labdát, hogy nálunk legyen. És ez mindenképpen jó, hiszen ugye kevesebbet kell futni védekezésbe. Úgyhogy szerintem mindenképpen nagyon jó ez a csapatnak.